Üdvözlök mindenkit újra itt a csatornámon. A mai videóban közkívánatra a derékfájdalommal fogunk foglalkozni. Előjáróban megjegyezném, hogy a derékfájdalom szempontjából több tényező van, ami maga a fájdalomérzetet generálhatja. Nem csak az úgynevezett becsípődés, hanem olyan jellegű tényezők is, amelyek a gerincet több irányban érintik, lehet ez statikai vagy szerkezeti változás. A terápiák szempontjából azzal kapcsolatban, hogy tudunk a derékfájdalommal segíteni, több irányban is lehet gondolkozni. Alapvetően legtöbb esetben a komplex terápiák azok, amelyek teljes értéket képviselnek a derékfájdalomnak a megszüntetésében. Ilyen például az aktív oldalról a gyógytorna, a nyújtási gyakorlatok, esetlegesen az úszás vagy a jóga is megfelelő lehet. Passzív oldalról pedig alapvetően valami manuálterápia vagy esetleg masszázsterápia is javallott. A derékfájósoknak van egy pár olyan jellegű szabály, amit érdemes betartani azzal kapcsolatban, hogy maga a fájdalomérzetet ne fokozzuk. Ilyen az első lépésben, ha aktívan lép fel maga a derékfájdalom, akkor addig, ameddig nem tudódik ki, hogy mi azok, ami ezt előidézi, alapvetően nem szabad meleg vízbe fürödnünk. Tehát a melegvizes kádban áztatós fürdőt azt érdemes kerülni, inkább tusolni kell. Másik oldalról ugye a deréknak a használata. Ilyen például a cipőfelvétel, amikor is nem derékból hajolunk le mondjuk a cipőnket felhúzni, hanem inkább felrakjuk a lábunkat, és egy lépcsőre vagy egy székre, és úgy fogjuk megpróbálni ugye, a lábbelit felhúzni. A monotonitás. Maga a derékfájdalomnak rettentő nagy ellenfele a monotonitás, tehát ilyen például az, amikor nagyon sokat állunk egy helyben. Hogy tudunk magunkon segíteni? Úgy tudunk segíteni, hogy maga a súlypontunkat egyik oldalról áthelyezzük a másik oldalra, felváltva. Lehet olyan technikát is alkalmazni, hogyha van rá lehetőség, ha nagyon sokat állunk gép mellett, vagy pult mellett, ezt kívánja meg a munkaterületünk, akkor érdemes valami olyan tárgyat betenni a lábunkhoz, amelyre felváltva az egyik, utána a másik lábunkat fel tudjuk rakni, ezáltal a derék táji szegmest tudjuk tehermentesíteni. Nagyon fontos az autóval kapcsolatos jellegű tevékenységek, ilyen például a csomagtartóból a csomagoknak, a súlyoknak a kivétele, esetleg berakása. Ez esetben kerülnünk kell azt, hogy derékból hajoljunk be az autóba, ha van rá mód és lehetőség az ajtó küszöbön, vagy hátul a csomagtartónál, esetleg a lökhárítóra az egyik lábunkkal feltérdelhetünk, ezáltal ugye alátámasztást biztosítunk, valamilyen szinten tehermentesítve a derekunkat. Kapálást is említhetném, nagyon sokunknak van ugye kiskelytjük, szeretünk kapálgatni, a kapálásnál is odafigyelhetünk arra, hogy nem szimplán derékból, hanem az egyik lábunkat előre rakjuk, és ezzel fogunk biztosítani alátámasztást a szakrális vagy hát a derék lumbális szegmensnek. A következő esetekben nagyon-nagyon-nagyon fontos információ, akut vagy szubakut derékfájdalomnál, sűrűn visszatérő derékfájdalomnál leginkább fekvési alkalmatosságok szempontjából a félkemény és a kemény ágy vagy matrac ajánlott. Plusz mellette információval fogok szolgálni a testünknek az alátámasztási pontjainak az optimális megtalálásával kapcsolatban, azért, hogy reggel, ha nem muszáj, ne kelljünk erős derékfájdalomra. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnézték ezt a videómat is. További jó egészséget kívánok, és viszontlátásra, szép napot!